Szentendrel, Petőfi szállás, Kiskunfélegyháza, útszállás Városföldön át Kecskemétre. A vonat menetrend szerint minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kérjük, szálljanak fel a vonatra, mert az azonnali. Kérjük kedves utasainkat, hogy utastársok balesetet okozhatnak. Minden kedves utasunknak kellemes utazást kívánunk. Az állomás előtti térről induló Trend járatunkat biztosítjuk az eljutást. A vonatok helyett Kecskemét és Cegléd állomások között vonatkódló autóbuszok közlekednek. Felhívjuk tisztelt utasaink figyelmét, hogy a vonatkódló autóbuszok Kecskemét és Cegléd állomások között nem állnak meg. Nagyvörösi történő utazás esetén a kijelölt vonatkódló autóbuszok
járatokkal biztosítjuk az eljutást. Személyvonat indul Szeged-Rókus, Hódmezővásárhelyi Népkert, Hódmezővásárhely, Orosháza, Csorvás, Teleggerendáson át Békés Csabára 18 óra 28 perckor a harmadik vágányról. A vonat csak a felsorolt állomásokon áll meg. Felhívjuk tisztelt utasaink figyelmét, hogy Algyő állomásra történő utazáshoz az állomás előtti térről induló tram-train járatokkal biztosítjuk az eljutást. Személyvonat indul Szeged-Rókus, Hódmezővásárhelyi Népkert, Hódmezővásárhely, Orosháza, Csorvás, Teleggerendáson át Békés Csabára 18. Figyelmét, hogy Algyő állomásra történő utazáshoz az állomás előtti térről induló tram-train járatokkal biztosítjuk az eljutást. Kérjük, szálljanak fel a vonatra, mert az azonnal indul. Minden kedves utasunknak kellemes utazást kívánunk! A harmadik vágányon két égletedik, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. A harmadik vágányon két égletedik, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. A harmadik vágányon két égletedik, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. A harmadik vágányon két égletedik, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. Are only available if you already have a passport space reservation. You're welcome to visit our bistro car, which is carriage number 19 off the train. Akkor írtam, jó, akkor nem, húzza. Mennyi, akkor ne várj.